Sziasztok! Mi az Újfehértói Református Általános Iskola, Óvoda és Bölcsőde 7. osztályos tanulói vagyunk. Egy lelkes csapat, akik szeretnek együtt nevetni, játszani és új ötleteket megvalósítani. A pályázatra olyan elképzelést hoztunk, ami nem csak minket, hanem az egész közösséget összehozza. Mi egy pihenő sarkot szeretnénk kialakítani az iskolánkban. Ez a hely tele van élettel. Babzsákokon lehetne beszélgetni, társasjátékokkal játszani, és természetesen lenne egy csocsóasztal is, ahol mindenki kipróbálhatja magát. Már megterveztük a költségvetést is, hogy a támogatásból pontosan tudjuk, mire költenénk. Babzsákokat, minikönyvtárat, csocsóasztalt szereznénk be, hogy mindenki megtalálja a kedvenc elfoglaltságát. Így szeretnénk létrehozni egy olyan teret, ahol nem csak kikapcsolódhatunk, hanem erősödik az összetartás és a közösségi élmény is. Ezért pályázunk, mert együtt minden lehetséges!